És mit kértél tyúkanyótól? Kérgasztozol bekicselje menne harapot. Meg harapott? Micsoda harapott van? Tyúkanyó. Tyúkanyó az csípni tud, nem harapni. Az így a csőrűvel így megcsíp. És a nyuszi mit kér? Játszunk olyat, játszunk. Hát most nem, most ülj le, aztán meséljünk. Mesélj el, hogy volt. A nyulat meséld el nekem, hogy mikor találkoztál vele. Ezt nézd, papa. Hát ez gyönyörű. Ezt egy hercegnő csinál így csak. Igaz? A hercegnő, balerina. Ilyen vagy. Milyen a hercegnő? Angelina. Balerina. Angelina. Angelina balerina. Te vagy Angelina? Igen, herceg. Igen. Ó, Kis hercegnőm. Pillogjál egy kicsit. de szép vagy. Hova megy hercegnő? Gyertek, és elkérem kukoricát. Igen? Hát azt hittem elfelejtett. Nehogy azt hidd.